Nem az számít, hogy mekkorát ütsz, hanem az, hogy mennyi ütést állsz ki, amikor talpon kell maradni. Hogy mennyit bírsz, amikor folytatni kell. Állj fel! A visszavonulásra gondoltál már, fiacskám? Jól van, megmondom. Megvolt a tehetséget, hogy jó versenyző legyél. De te ehelyett inkább egy pitjáner uzsorásnak lentél a csontorő hóhérja. Ebből élek. Pocsékolod az életed. Van kedve megküzdeni Apollo Creeddel a nehézsúlyú világbajnoki címért? Nincs. Egy klubban boxolok, csak szórakozásból, hobbiból. Apollo pedig a legjobb. Nem lenne jó mérkőzés, de nagyon köszönöm, tényleg. Lehetőséget ad egy ismeretlenek a cím elnyerésére. Ez az ismeretlen maga. Magát választotta. Rocky, ilyen lehetőség csak egyszer adódik az életben. Nem szalaszthatja el. Mi a válasza? Ugye olasz vagy? Igen, olasz vagyok. És ez mit jelent? Azt, hogy boxolni talán nem tud, de főzni biztos. Figyelj! Azt mondtam, hogy az a dolog a tévében nem izgat. És? Izgat. Fénykorával. Mi van az én fénykorommal? Nekem nem volt olyan, nem volt semmi. Ez van, amit itt lát, nincs semmi, és én sem vagyok semmi. Jönnek és azt mondják, bunyózok. Nagy dolog, nagy bunyót akarnak, megkapják a nagy bunyót. Nekem nem kell, csak nekik. Hát megkapják! Megkapják! Jó, kiállok! Szétverje a pofám. Kérem, segítsen.
nem fog menni. Mi? Nem tudom legyőzni. Apollót? Őt. Az előbb jártam egyet, gondolkoztam. Egy senki vagyok, össze se lehet hasonlítani vele. Keményen edzettél. Az nem számít, mert azelőtt egy senki voltam. Ne mondj ilyet. Miért ne? Ez az igazság. Egy senki voltam. De most már ez sem számít. Arra gondoltam, nem probléma, ha elvesztem a meccset. Az se, ha Apolló szétveri a fejemet. Az a fontos, hogy végigcsináljam. Még senki nem bírta ellene végig. De hogyha nekem sikerül, ha talpon leszek, amikor a végén megszólal a gong, a nyavajás életemben először azt érezhetem, hogy nem csak egy értéktelen senki vagyok. Fantasztikus este, gigászi küzdelem, óriási akarat szorult ebbe a két klubba. Nagyszerű sportemberek, Rocky méltó ellenfél. Ki mert volna fogadni arra, hogy Rocky még a 14. menetben is talpon van. Megszámlálhatatlan ütést kapott mind a kettő. Ez az emberi akaraterő diadala. Rockynak felrepett a szemhéja. Alig lát, de azért csak megy előre, amerre az ellenfelét sejti. Vajon honnan van ez a hatalmas lelkierő? Egy jobb csapot eltalálja Rocky arcát, és most beletántorgott egy hatalmas, jobbkezes Apolló ütésben. Maradj le, maradj le! Rocky a földön! Apolló biztos benne, hogy győzött. Kelj fel, Rocky! 4, 5, 6, 7, Jó vagyok, jó vagyok. Írja folytatni? Tessék! Apolló nem hisz a szemének. Ah!